Üdvözöllek téged! Én Máté Albert Eduárd vagyok, értékesítési tréner, és következik az értékesítés 33 alaptörvényéből, vagy alapszabályából a 4. számú alapszabály, ami fordítsd meg az értékesítési töltséredet. Amennyiben még nem láttad a 3. alapszabályt, azt mindenképpen azt is nézd meg, mert a 3. alapszabályban arról beszélek, hogy hogyan építs fel az értékesítési töltséredet. Ennek a stratégiának az alapja pedig a 3. alapszabály, azaz, hogy gondolkozz értékesítési töltsérben. Tehát el akarjuk érni a kitűzött célt, mit teszünk ennek érdekében, ezt fogjuk most megnézni. Fogjuk magunkat, és megfordítjuk 180 fokos fordulattal, megfordítjuk az értékesítési töltsért, és elkezdünk fordítva gondolkozni. Mondjuk 100 millió forint a te kitűzött célod, most szándékosan olyan számokat választottam, hogy nagyon egyszerű legyen a matek. Szóval adott időszakra 100 millió forint a te kitűzött célod. De azt is tudod, mert hogy KPI-okat mérsz, és rendesen vezeted a CRM-et, azt is tudod, hogy átlagosan te olyan 10 millió forintokért szoktál üzletet kötni, és az azt is jelenti, hogy 10 darab szerződést kell kötnöd, 10 darab megrendelést kell behoznod valahogy. Tök jó, a fókuszod mostantól kezdve megváltozott. Már nem a 100 millió forintért kell küzdeni, hanem azért, hogy legyen 10 szerződésed. De mivel te KPI-okat mérsz folyamatosan, azt is tudod, hogy körülbelül az ajánlataidnak a 30%-át szokták megrendelni. Ez azt is jelenti, hogy neked 3-szor annyi ajánlatot kell adnod ahhoz, hogy meglegyen a 10 szerződés. Tehát itt gyakorlatilag a fókuszod megváltozik, már nem 10 szerződésbe kell gondolkoznod, hanem 30 ajánlatba. Tehát el kell érned azt a célt, hogy van 30 kiadott ajánlatod. Ha ez nincs meg, akkor mindent meg kell tenni annak érdekében, hogy ez meglegyen. De azt is tudod, hogy nem minden találkozó után szoktál ajánlatot adni, mert vannak olyan ügyfelek, ahol éppen nem sürgős az, amit te szeretnél, nincs büdzsé, hát jönnek a különböző kifogások. Szóval tudod, hogy összesen 60 olyan megbeszélésen kell részt venned, ahol konkrétan elhangzik, hogy az ügyfélnek mi az igénye, és arra az igényre te tudsz megoldást adni. Innentől kezdve a te fókuszod az már elterelődik, tehát hogy már nem a 10 szerződésen és nem a 30 ajánlaton van, hanem ezen a 60-on, mert ugye ez most a legfontosabb. De azt is tudod, hogy neked 100 találkozót kell lebonyolítanod ahhoz, hogy abból mondjuk 60 olyan legyen, ahol van egy konkrét igény. Tehát a te fókuszod innentől kezdve már nem a 10 szerződés és nem a 30 ajánlat és nem a 60 igény, hanem az, hogy meglegyen az a bizonyos találkozó szám. Oké? Megvan a 100, de azt is tudod, hogy egyébként mondjuk kétszerre annyi emberrel kell kapcsolatba lépned ahhoz, hogy te ezt a 100-at meg tud valósítani, vagy lehet, hogy még több, lehet, hogy 5-ször annyi embert kell megkeresned. Tehát ahhoz, hogy aztán elérd a kitűzött célodat, az első és legfontosabb az, hogy megcsináld úgymond a piszkos munkát, az, hogy kapcsolatba lépsz emberekkel, megbeszéled az időpontot, és szépen mész tovább az értékesítési töltséren. Ez a stratégia az azért nagyon fontos, mert segít téged abban, hogy fókuszban maradj. Tehát, hogy felismerd, hogyha lehetőségek vannak, akkor találkozókat kell létrehoznod, és így szépen fölfelé haladva fogsz eljutni a 100 millióig. Ez a stratégiát, ezt akár értékesítőként, akár vezetőként tudod alkalmazni. Minden nap érdemes mérni a KPI-okat, természetesen itt lehet, hogy tovább lehet boncolgatni az értékesítési töltsért, de a lényeg az, hogyha fókuszálsz arra, hogy mit kell megtenned napi szinten ahhoz, hogy aztán ez a töltsér felépüljön, akkor sokkal közelebb leszel ahhoz, hogy elérd a kitűzött célodat. Szóval ez volt a 4. számú stratégia, hamarosan jövök az 5. számú stratégiával.